A Teri videót a GoPro-val, az az igazi! Teriként el tudod dobni? Elkapjuk! Nem melegít! Dagat Levi, Musati meg én. Nem fogjuk egymás kezét. De jössz velünk Dagat, látod, hogy be lehet venni. Pupit is adja. Pupi! 1, 2, 3. Megvan! Meg hát, de szar volt. Nem sikerült, csináld De mi újból. volt a baj? Ugorj egy segget. Ugorj egy segget, gyere, megfogja egymás kezét. Én meg egy bombát, figyelj! Meg egy bombával!
Thank you.